A téglák készítése. A vályogtégla alapanyaga ugyanaz a sárkeverék, melyből a fecskefal is készült, azonban ebben az esetben a sár nem közvetlenül a falba kerül, hanem a mester vetőkeretbe helyezi a formázáshoz, majd a földre veti. A természetes talajt azért szórjuk fel törekkel vagy pelyvával, hogy a tégla kevésbé tapadjon hozzá, és könnyebb legyen majd forgatni. A használat előtt érdemes híg sárral gondosan kikenni a vetőkeret oldalát, majd a maradékot kiszedve, vízzel alaposan kiöblíteni, segítve ezzel a tégla könnyebb kicsúszását a formából. Bevizezett kézzel elkezdünk sárgombócokat kiszakítani az anyagból, majd a vetőkeretbe helyezni, és addig nyomkodni a sarat a keretben, míg szép egyenetes eloszlása nem lesz, és az teljesen ki nem tölti. Ezután a felesleget kézzel lehúzzuk, és visszadobjuk a keverőbe, majd egy erre a célra előkészített vizes léccel simára gyaluljuk a felületet. Végül a száradás helyén lágyan a földre forgatjuk, és lehúzzuk a keretet a friss tégláról. A frissen kiürített vetőkeretet ismét vízzel öblítjük le, előkészítve a következő tégla sáranyagának a fogadására. A folyamatot addig ismételjük, ameddig az előre előkészített vályogunk kitart. A filmben használt vetőkeret viszonylag modern darab, hiszen fém alljal rendelkezik. A paraszti gyakorlatban gyakran a csak fából készült formáját használták. Gyakran nem használtak asztalt és egyéb kiegészítő eszközöket sem, hanem közvetlenül a földön történt a vályogtéglák teljes kialakítása. Az alapanyag elkészítésekor érdemes előzetesen próbatéglákat készíteni, és ez alapján meghatározni, hogy mi a legjobb keverési arány az adott összetételű talaj esetén. A tégla kivetésekor ügyelünk arra, hogy maradjon hely a keret levételére is, a sorok két oldalán pedig el lehessen járni a későbbi forgatások kivitelezéséhez. A hézagok természetesen jelentősen hozzájárulnak a gyorsabb száradáshoz is. A közvetlen és erős napfénytől érdemes óvni a friss téglákat, ezáltal elkerülhetőek a hirtelen vagy egyenetlen száradásból származó repedések. Ezért jól előkészített, árnyékos helyen érdemes a téglákat szárítani. A téglák átforgatása. Az adott mennyiség kivetése után körülbelül egy hetet száradni hagyjuk a téglákat,
majd minden elemét az adott adagnak átfordítjuk alapjáról az élére. Amikor a korábban alsó helyzetű oldallal is kellően megszáradt, akkor a téglákat hagyományosan kazlakba rakták további száradás végett. A téglák így az időjárás függvényében 2-4 hét után építhetőek be. A beépítés során a kőműves a téglakötés szabályait alkalmazva épít falat belőlük.